valódi Shelby Mustang volt a filmben? Egy sem! Hogyan lett a Magyarországon épített Eleanor másfélszer erősebb és izmosabb, mint bármelyik, amit a filmben használtak? Videóban két csodaországba megyünk ezzel az autóval. Először Hollywoodba, ahol a tolvajtempó filmes kamu Mustangjait fogjuk kitárgyalni, aztán egy magyarországi álomgyárba, ahol a megrendelőnek megépítették ebből ezt! Tolvajtempó című mozi 2000-ben jelent meg, amelyben Nicolas Cage alakítja a visszavonult autótolvaj Memphis Reigns, aki, hogy a testvérét megmentse, egyetlen éjszaka alatt 50 autót kell, hogy ellopjon, utolsónak ezt, ami mindig is rossz omen volt neki, úgymond az unikornisa. Tudom, hogy a közös emlékeink nem a legszebbek, Eleanor. De ígérem, ha vigyázol rám, én is vigyázok rád. De most már, ha megengeded, levenném ezt a béléses bőrkabátot, mert persze legyünk Nicolas Cage, meg hasonlítsunk a filmre, de 33 fokba nem olyan vicces bőrkabátba, meg hosszú fekete farmerba rohangálni. A mozi egyébként még a Halálos iramban filmek előtti elejétől a végéig autós üldözés, törés és akció, nem beszélve arról, hogy ezt az autót egy ikonná tette. A Tolvajtempó nem eredeti film, egy 1974-es mozi újrafeldolgozása. Ebben egy Fastback Mustang szerepelt, egy 1973-as, sárga színben. Eleanor, mint az autó neve, ebben a filmben jelenik meg először. Low budget produkció volt, ennek megfelelően, mivel papíron 4 autó szerepelt volna a filmben, azt a 4 autót 2 kocsi alakította. Sőt, nem is valódi 73-as Mustangok voltak, 71-eseket alakítottak át, úgyhogy a 73-asnak a hűtőrácsát tették rá. Hát jó, van, nem volt pénz, na. Ennek a filmnek az írója, rendezője, producere és főszereplője is volt egy Toby Halicki nevezető ember, akiről lesz majd még szó egy bírósági procedúra kapcsán. Ő volt az, aki a filmben szereplő Eleanor sárga színét ilyen nagyon menőn, medium yellow-nak apostrofálta, ami valójában nem volt más, mint az amerikai iskolabuszoknak az egyenszíne. A régi mozinak érdekessége még, hogy az alacsony költségvetés ellenére összesen a forgatás alatt 127 darab különböző autót törtek össze. Segített, hogy Halikinek éppen volt egy roncstelepe is, a legtöbb kocsi onnan jött. Az itt látható autó ihletőjét, tehát a 2000-ben forgatott mozinak az Eleanorját külön ahhoz a filmhez tervezték, név szerint Steve Sanford és Chip Foose kezemunkáját dicséri a terv, egy 67-es Shelby GT500 szolgált az autó alapjául. Ebben a DuPont Pepper Grey fantázia nevű, ma inkább ilyen fegyvermetálnak hívnánk, szürke színben, a fekete csikokkal, összesen 11 vagy 12 darab. 67-es Shelby GT500 Mustang replikája készült, egy valódi Shelby-t sem használtak fel a filmhez. Fastback Mustang alapokra készült. 9 inkább csak ilyen kaszni vagy kívülről jól kinéző volt, 3 volt az, ami teljesen komplett, valóban izmos és valóban erős gép volt. Amit a filmesek a Shelby módosítottak, egy teljesen új orrrészt kapott. A Chip Foose által megálmodott Eleanor jellemzői, a lámpakeretek, sárvédő szélesítések és az oldalsó kipufogók lettek, amik egyébként Corvette-ről szállt. Tolvajtempóban használt 11 vagy 12 darab autó, nagy része egyébként automata volt, nem manuális, mint ahogy a filmben láttuk, viszont egyben volt 5-ös manuális tremekváltó, ami véletlenül éppen ugyanaz, mint a magyarországiban. A
A filmben hallható motorhangokat egy valódi Shelby GT500-on vették fel, amely még csak nem is ilyen színű volt, egy britanniké fehér csíkozással, de valóban 67-es volt, 500 lóerőt tudott, a hangadó kocsit is egy kicsit át kellett alakítani. Oldalsó kipufogókat szereltek rá, a hátsó kipufogónak teljesen más hangja van, mivel a filmbeni autón oldalsó kipufogó van, annak legyen a hangja, filmezéshez használt autók nagy része persze totálkárosra is tört. De nagyon ne sajnáld őket, mert olyan is akadt köztük, amiben még motor sem volt. Úgy mondják, hogy a 11 Mustangból összesen 3 darab maradt fenn, egyet a producer Jerry Bruckheimer megtartott magának, de soha nem hozza ki a garázsból, mert fél vezetni! A forgatás befejeztével a második autó Nicolas Cagehez került, ő sokat használta, járt is vele, cruzolt vele, többször látták Los Angelesben, aztán, hogy most ez megvan-e még neki, azt nem lehet tudni, ugyanis 2009-ben volt egy 6 millió dolláros adóhivatali balhéja, így aztán ki tudja? $2009-ben aukcióra került egy eredeti filmes Eleanor, akkor ez 216 ezer dollárért ment. De az összes közül egyetlen autó, a number one, a hero car, a hős autó, amit promóciós felvételekhez is használtak, például Nicolas Cage is emellett pózol. Mindössze 90 mérfölddel az órájában, és a legtöbb valódi tuning ebben az egy autóban volt. 5.8-as V8 motor, MSD gyújtással, Magnaflow kipufogórendszer, Tremec 5-ös manuális váltó, ugyanúgy, mint ebben, hidraulikus kuplung, és az összes közül abban az egyben, igen, a Nitro is benne volt. Everyone watched when Saturday's main attraction rolled onto the block. The 1967 Ford Mustang Eleanor, gone in 60 seconds hero car. Ezt a konkrét autót, a number one-t 2013-ban aukciózták először, akkor, jól figyelj, 1 millió dollárért kelt el. But when the hammer fell, the winner would take home the prize for a cool $1 million. Majd 2020-ban újra kalapács alá került, ekkor már csak 852 ezer dollár. Igen, jóval kevesebb, mint a 2013-as végösszeg, de ahhoz képest, hogy egy eredeti, valódi Shelby, egy topállapotú GT500 ennek az összegnek a negyedét éri, ahhoz képest nem rossz ár. Mivel a mozi sikere miatt igény volt rá, és amúgy is a filmben az ő GT500-ását használta, a 2000-es évek elején a Shelby úgy döntött, hogy Eleanor replikákat kezd el gyártani. Azonnal beperelték! Nem más, mint az 1974-es film főszereplőjének, Halikinek az özvegye, az Eleanor név ugyanis őt illeti. A 2000-es film készítésekor Denise, az özvegy, megegyezett a Disneyvel, hogy a filmben használhatják az Eleanor nevet, gondolom fizettek is érte, viszont csak a stúdióval, senki más nem kapott engedélyt. A Shelby néhány évi bírósági procedúra után elvesztette a pert. Ha maga a Shelby sem készített a saját autója alapján Eleanor néven GT500-at, akkor mi hogy tehetnénk? Tehát ha építesz egy ilyen autót, hivatalosan nem nevezheted Eleanornak. Haliki már meghalt, de az özvegy a mai napig védi a jogokat. Természetesen a mögöttes indok megint a pénz. Léteznek ugyanis olyan műhelyek, akik Haliki engedélyével árulnak és építenek licenszelt Eleanorokat, az áruk nem kevés, 189 ezer és 300 ezer dollár között tudod őket megvenni. Update! Amikor az előzőeket felvettem, akkor még nem tudtam, de azóta elolvastam egy cikket. 2022. decembere óta egy bírósági döntés értelmében véget ért az Eleanor építők kálváriája, 18 évig tartó pereskedés után került pont az ügy végére, ugyanis nem csak a bíróság, de úgy unblock az egész világ megelégelte azt, hogy az özvegy Denis Haliki túl agresszíven védi az Eleanor név jogait. Your Honor, is there something wrong with you? Lényeg az, hogy a bírósági döntés értelmében Halikinek és az özvegyének nem köthető közvetlen tulajdonjoga az Eleanor névhez, így a Carol Shelbyék által indított perben végre olyan döntés született, ami lehetővé teszi mindenkinek, hogy a megépített autóját Eleanornak nevezze. Az agresszív jogvédelemhez visszakanyarodva, azért csináltam gusztustalan dolgokat a nő. 2020-ban egy amerikai youtubernek 14 részből álló videósorozatát töröltette le, aki épített egy Eleanort, ráadásul egy 2015-ös Mustang az alapjaira és a technikájára tette rá a 67-es Eleanor kasznit, beperelte a csávót. The Mustang build is over. It's done. És ez nem volt ám neki elég.
A félkész autót elkobozták. The Mustang that we had built is now property of Gone in 60 Seconds. Na azért ez már sok, nem? Legalábbis szerintem mi YouTube-osok tartsuk már össze. Eleanorunk alapautója 2020-ban érkezett meg hazánkba, az USA-ból, a már korábban említett álomgyár a Vurdon.hu segítségével. Piros színű, 67-es, valóban fastback Mustang, viszont 3275 köbcentis sorhatos motorral és egykörös dobfékes fékrendszerrel. Közel egy év tervezés és egyeztetés után elkezdődött a meló. Nem, ez nem kivitelezhető. A felkészüléshez több idő kell, te is tudod. Minden csavarból újat kapott. A kaszni elemek nagyjából maradtak, de például a motorháztető már egy teljesen új, egy Shelby motorháztető, a csomagtérfedél is másik, az ajtó eredetiek, az ülésvázak is, de persze azok is kilettek lakatolva, rendesen meglettek csinálva, porfestve, újrafényezve. Az eredeti autó futóművéből ebbe egy darab csavar nem került bele. 3 év folyamatos munkájával készült el, amíg egy átlagos, igényes restaurálás körülbelül 2000 munkaórát tesz ki, ahhoz, hogy Eleanor ma így, itt álljon előtted ebben a minőségben, 3000 órányi munkát kellett beletenni. Csak maga a fényezés majdnem fél évet vett igénybe, az ajtók eredetiek maradtak, persze teljesen felújítva belül, újak a zárak, újak a kilincsek. Eleanor kinézethez elengedett ezen a bodykit. Ezeket a bodykiteket természetesen több helyen gyárták, gyártási helytől és minőségtől függően is, az áruk 3 és 5000 dollár között mozog. A whitesemi Mustang rajongók észre fogják venni, hogy ezek nem a 67-es, hanem a 68-asról valók, nagyon egyszerű az indok, a tulajdonosnak, az autó megrendelőjének így tetszik. Látod, hogy mozog? A fülbeli autók többsége 5000-es, maximum 5-8-as V8 motorral rendelkezett, nem nagyon készítenek ilyet, mint ez, ebben 7700 köbcenti van. Egyszerűen mert nehezen szerelhető, nehezen férnek el a cuccok, mindent egyedileg kell méretezni, illeszgetni, sőt gyártani. Tengeres kismotor kiesett belőle, és kapott egy 429-es Ford motort, ami gyárilag 7000 köbcenti, jött hozzá egy 460-as Stroker kit, illetve egy utolsó túlméretes fúrás, így lett 7700. Super Cobra Jet aluhengerfejek vannak rajta spéci vezérléssel, polírozott szívócsonk, egy 860-as 4-torkú karburátor, a motor sűrítési aránya 11,5, ami jelenleg már nem annyira, de 67-ben versenyautó színvonal volt. Hegyspórolás miatt elektromos a vízpumpa. Nem kell égszítárcsa, nem kell égszíj. Egy 4 soros nagy hűtő van benne, elektromos ventilátorokkal. De annyira friss és ropogós még, hogy padon nem járt, de az ilyen kalkulátoros számítások alapján 600-650 lóerő, amit az útra tesz. Ez a padlóig! Ó, abben a lóerő, azt tuti! Szinte minden alkatrésze egyedileg méretezve és beépítve, igen, volt, ami nem jött össze elsőre, például a kipufogó leömlők nem fértek el. Először a toronynál nem, aztán a kuplung halangnál, később a váltónál sem, úgyhogy ezért mondják azt a srácok, hogy az egész autó, az egész projekt legnagyobb kihívása a kipufogó volt. Az új motorral egyáltalán nem passzoltak a futómű felfogatási pontjai, sem a motorkonzolok, sem a váltókonzolok, semmi nem jött össze, ezért mindenből egyedit, erre az autóra méretezettet kellett gyártani. Könnyített és erősített futómű koni alkatrészekkel, egy 9-es hátsó híd, amelyben egy Auburn Sperdifi dolgozik. Nem csak elől van erősített stabilizátor, hanem hátul is, ahol gyárilag semmilyen nem lenne. Megint a helyhiány, plusz egy üzembiztos és jó megoldás, a kormányoszlopban rejtve beépített elektromos szervó.
Egyszerűen mesésen működik, plusz csökkenti a hiba lehetőségeket, hisz nincsen munkahenger, nincsenek szervócsövek, az olajcsöpögés ismeretlen fogalom. A GT500 egy kemény, maszkulin autó, amivel bizony dolgozni kell. Az autóban lévő manuális, ötsebességes tremekváltót egy kemény lábmunkát igénylő versenykuplunggal kezeljük, ami rövidebb úton dolgozik, és mivel könnyített alumínium a lentkerék, könnyebben veszi a lapot, agresszívabban reagál a gázfölcsökre. Amik viszont kellenek is a rövidutas kuplung miatt, mert ha nem vagy ügyes Memphis Reigns, nagyon könnyen lefulladhatsz. Fékszervó például nincs. Egyszerűen nem férne el, nincs hely a hengerfej és a tűzfal között, speciális főfékhenger van benne. Elől-hátul 4 dugattyús Wilwood fékek, ami önmagában egy kisebb autónak az ára. Egyedi, hímzett, Shelby feliratos szőnyegek, nem csak itt, a csomagtartóban is. Ha már feliratok és logók, ezek itt nem holmi műanyag cuccokám. A fémházban lévő jelek égetett kerámiából vannak, és hadd számjegy összegek. Egy ilyen autóban a nagyszállítású benzinpumpa természetes. Viszont okoskodni kellett azért benzinvonalon, ugyanis Eleanornak az üzemanyag betöltő nyílása itt a C-oszlopon van, a Mustangnak gyárilag pedig itt. Meg kellett oldani, hogy igényes és Eleanor hű legyen a tankbeöntő nyílás is, onnan lehessen ténylegesen tankolni. Az autóban belül csövet kell elvezetni az eredeti tankbeöntő nyíláshoz. Mindez persze, ha lehet, esztétikusan. Az USA-ban nagyon nem szaroznak, mert a csomagtartó belsejében keresztül elviszik a csövet, azt jó napot. De itt Magyarországon próbáljunk meg igényesebbek lenni ennél, mert miért ne fordulhatna elő, hogy valaki pakolásra is akarja használni a csomagtartót. Ennek megfelelően az üzemanyagcső a csomagtartó rakodó részét kikerülve el lett szépen vezetve ide. A technika után jöjjenek a bulvár témák. Mi volt a legnehezebben beszerezhető cucc, és mi a legdrágább alkatrész a kocsin? A legnehezebben beszerezhető, akármilyen furcsának is tűnik, ez a pici gomb, a Go Baby Go-s váltógomb, amit a filmben körülbelül 5 másodperccel látunk. Felgyorsított 190-re. Ez kapcsolja a nitrót, tulajdonos kérésére nincs benne nitró, maga a gomb sem működik, de ez még Amerikában sem volt, Ausztráliából kellett berendelni. Ausztráliából küldték át Amerikába, onnan megjött haza. Az ára sem akármi, közelíti a 100 000 forintot. A kenguruk földjéről érkezett a 2 hűtőrács is, az alsó és a felső. És hogy mi a legdrágább alkatrész? A 4 darab fúzfelni egy ilyen autóra 2 millió forintba kerül. Beszéljünk az anyagiakról is, úgyis tudom, hogy mindenkit az érdekel. Nyilván nem kotorászunk senki zsebében, de jelenleg, hogyha megnézed a kínálatot, a németországi mobile.de oldalon 130 ezerért kapod meg a legolcsóbbat euróban, és bizony vannak 160, 180, 240 ezer eurós árak is. Amerikában a USA Classic Cars oldalán 2 is hirdetnek, amit úgy ránézésre hasonló minőségűnek gondolnék, mint ez. 390 ezer dollár az árcédula, persze azt sem láttuk élőben. Nem sok olyan autó létezik, amiért én kitet elcserélném, de... Hát, megint megvan mire kell gyűjteni, mert egy 20 év múlva lesz egy olyan videó, hogy összejöttek az alkatrészek Eleanorhoz. Nagyon szeretnék egy ilyet. Nyilván meg is építeném, nem annyira fenyeget az a veszély, hogy ez meg fog történni. Egy picit változtatnék rajta, amúgy ugyanilyenre hagynám, nem biztos, hogy nekem kellene ekkora motor bele. Az első lámpákat talán én klasszikusabbra tenném, de a lényeg az, hogy újabb tétel került a bakaslistára. Nagyon örülök, hogy van a hazánkban egy olyan csapat, akik egy ilyen álmot, ami az enyém is, így ebben a minőségben meg tudnak valósítani. És még jobban örülök annak, hogy láthattam ezt a legendát élőben, és kipróbálhattam. Örök hála a vurdon.hu-nak, menjetek fel a honlapra, nézzetek körül náluk, bízzátok meg őket Eleanor építéssel, és remélem azért tetszett neked is.